Sziasztok! Fekete MS tetőkárpitot fogunk beszerelni egy N1 Watt Touringba ebbe a videóba. Úgy kezdjük, hogy a negatív sorot levesszük az akkumulátorról, és a két első ülést eltávolítjuk minél többet. Minél jobban kibelezzük az autót, annál egyszerűbben be tudjuk tenni a tetőkárpitot. Első körbe le kell vennünk a napellenzőket. Következő lépés. Itt van egy alapos csavarhúzónak 2 darab ilyen bevésés. Itt levesszük ezt a műanyag takarót, és oldjuk itt még 2 Philips csavarral. Nehogy elvesszenek a csavarok, tudjuk mi már volt. Oké. 2 bolhát eltávolítjuk mind a 2 oldalt. Ez egy ilyen csípőfogónak a hegyét használom. Következő lépésként a kapaszkodókat eltávolítjuk mind a 4-et. Most csak egyet mutatok meg, a másik 3-ra ugyanez a technika érvényes. Ennyi. A 2 első ülést ki kell szerelnem. Szóval egy mezei tetőkárpit cseréhez ki kell bontani a fél autót. De hát ez ilyen. Egyszer kell megcsinálni, utána 5 évig gyönyörködhetsz a szép sport tetőkárpitba, a fekete tetőkárpitba. Másikat. Biztonsági övtartó 16-os csavart is le kell oldanunk, mert ez megy ide a B-oszlopba. Nézzétek. És ennyi. És menjünk előre, kihúzzuk a konnektort, és mehet ki a balülés. Ezt kihúzzuk. Így. Könnyebben. Ezt el tudjuk távolítani. Ezt is el kell, meg ezt is el kell távolítani, plusz még lehet, hogy ezt a ajtókélert is el kell távolítanunk. A bolhák egy sínbe mennek, úgyhogy próbáljuk ezt az egészet hátra tolni, és ki fog csúszni. Oké. Ezt 2 bolha tartja ugyanúgy. Van. Arra készüljetek föl, hogy főleg hideg időben a bolhák törnek. A műanyag panel. Megpróbálom alulról lefelé húzva kifeszíteni. Kurva. Jaj, de fáj nekem a lábam! Ricnis. Hosszú bolha. Bolha, ezeket eltávolítjuk. Ezeket egy helyre gyűjtsük majd. És itt a bolhája is. Lefelé húzzuk ezt a B-oszlop takaró szürke műanyag fost. Ennyi. Ebbe a 2 nyelvbe akad bele. Ez. Szépen itt kimatekoljuk. És menjünk a másik oldalra is. Üléskivétel. Ilyenkor érdemes már egy bólakiszedőt vásárolni, mert sok bosszúságtól kímélhetjük meg magunkat. Ha már nagyon akad a biztonságév, akkor ki lehet mosni 20 év után a beretkesednek azért használattól, meg a zsírtól. Következő lépésként ezt a dómvilágítást, az elsőt fogjuk eltávolítani. Így. Van itt 2 klipsz a konnektorba, ennyi. Ott van egy Philips keresztcsavar, ami tartja a kárpitot a tetőn. Kint van a csavar. Ezekből a kutyaháló tartókból 4 darab van a N1 Watt Touring tető vonalába. Ezeket bele egy 25-ös torkszal el lehet távolítani a 4 csavart. Ezek is szürkék, hát tartják ott a tetőkárpitot.
BMW Ultras Hall modul belső térérzékelő. Be kell vennem, mert hát ez jó retkes. Alul tartja egy bolha, le is törött, vagyis felül. Ennyi erővel már feketére kicserélhetnénk az egész autó belsejét. Nekem annyira nem szívem csücske ez ezt a szürke beltér, de ízlésekért pofonok. Talán megy így is. Lehet az ablaktól bepárásodik, és hát ez később még ki is rohaszthatja a hátsó céloszlopot. Nézzétek csak, el van rohadva. Egy árral rá tudsz nagyítani? Nagyítom. Elég jól nagyítem. Ott van. Oké, benyomod ezt a stiftet, és ki lehet húzni a konnektort. Ennyi. Akinek szeretett autója, az annak megér ennyi kis kárpitos munkát ez a kis délutáni. Ez nem túl szakszerű, de beszarom. Majd így néz ki. Alváznak a sínjébe megy bele ezzel a két réz cuccal. Nagyon jó bement. Azbest megbaszta. Ennyi. Kell indítani a hátulját, az egész kárpit ott hátra húzzuk, és akkor elvileg a kampokból kijön. Itt van egy valami fémklipszed még. Aha, ezt tartja itt a helyén. Most pedig az Ultra Hang modulnak megcsináljuk ebbe az új fekete tetőkárpitba a helyét, mert ebben már valamilyen nincs a faceliftes modellból való. Ez még nem az. Így. Most hozzuk azt a vonáthítet. Ajtókéder. Itt megindítjuk, és igyekszem nem meggyűrni. Meg az ászlopnak a takaróját. Hoppá! Hát igen, ez ilyen műanyagok már törnek, mint a kex. Ez 20-as torx. Egy pillanat állít le. 3 darab tartja. Egy jó nagy szívás levenni, úgyhogy a szélvédő már benn van. Ezt ugye a szélvédő nélkül szereljük a gyártósoron. Már hozom is az ujjat. Majd ezt utólagosan teszünk rá fekete anyagot.
helyzetben van, aztán még sincs.